1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. A mai értelemben vett rock and roll születését 1954-re datálják, amikor Bill Haley sikerre vitte a ma is mindenki által ismert Rock Around the Clock című dalát. A kitűnő zenéhez pedig egy fantasztikus sport is társul, ez az akrobatikus rock and roll. Én már gyerekkorom óta táncolok, tehát így az egész egy ilyen folyamat volt. 7 éves koromban már a szüleim beirattak táncolni, ugye persze az alapokkal kezdtük, balett, jazz, balett, step, és ezek után kezdtünk el páros táncot táncolni, ami ugye társas tánc, boogie-woogie, ami igazából az akrobatikus rock and rollnak az alapja, és abból fejlődött ki, és ezután néztünk át az akrobatikus rock and roll irányában. Több a lány, mint a fiú jelentkező, és azért alakultak a lányformációk, mivel hogy sok lány van, ezáltal lányformációs csapatokat is csináltunk, kis formációkat, illetve nagy formációkat, és így alakultunk mi is. Fontos lenne a sport fejlődése szempontjából, hogy ne csak a gyengébbik nem képviselje magát, ezért megkértem az edzőhölgyet, próbálja meggyőzni földünk Ádámjait, miért is jó Chuck Berry, Jerry Lee Lewis, vagy éppen Elvis Presley slágereire mozogni egy kicsit. Aranyélete lenne, gyertek mindenképpen. Tehát az a tapasztalat, ha már lemernek jönni az órára, akkor már biztos, hogy itt maradnak, mert fantasztikusan érzik magukat, és tényleg nagyon jó kis csapat alakul ki. Csak az a gond, hogy nem mernek lejönni, ugye, mert mindenki azt mondja, hogy a tánc az nem nagyon fiús, pedig majd, hogyha látjátok, ez egy elég dinamikus, egy elég erőteljes tánc, én azt gondolnám, hogy ez a fiúknak igazán passzolna. Az akrobatikus rock and roll ma már inkább sport, mint tánc, ennél a zeneiség visszaszorul, a lényeg inkább az akrobatika és a párok, a csapat összehangolt szinkron kéz és lábmunkája. Ezt a táncot koreográfiára táncolják, szemben a hagyományos rock and roll táncirányzatokkal. Ezt a koreográfiát nyáron készítettük, illetve nyáron tanulták be a lányok a nyári tábor alatt. Ez egy 1 hetes, illetve 5 napos tábor volt, és ott tanulták meg, azóta viszont gyakoroljuk folyamatosan. Nagyon fontos a stílus, a karaktere a táncnak, a ruha is a látvány szempontjából, előadásmód nagyon-nagyon sokat számít, illetve a technikai rész, lábtechnika, összhang, akrobatikák, kisebb akrobatikák, amik vannak a koreográfiában. A világbajnokság Bécsben volt, és 36 csapat indult. Ez általában úgy szokott történni, hogy minden országból a legjobb 4 csapat indulhat, tehát Magyarországról is 4 csapat indulhatott, és ezen az első volt az első világbajnokság, ahol indulhattunk, hiszen ez a formáció még csak tavaly jött létre, tavaly hoztuk létre, és 5. helyezést értünk el, ami nagyon nagy eredmény, hiszen rögtön bekerültünk a döntőben, és ott is még följebb tudtunk lépni 1-2 fokot. Magyarországon ez a stílus az 50-es évek második felében, fénykora idején nem terjedhetett el az akkori nyugatellenes politikai viszonyok miatt. Az 1980-as évek elejének nosztalgia hulláma azonban hazánkban is divatba hozta a rock and rollt, elsősorban a Hungária és Komár László révén. Sokan a mai napig igyekeznek visszahozni az igazi rock and rollt, erre jó példa a Catwoman női csapata is. Borzasztóan tetszik a társaság, az, hogy táncolunk, mozgunk, és igazából teljesen magával ragadott ez az egész érzés. Nekem még célom esetleg, hogyha sikerülne velük ezekkel a csapattársaimmal még egy világbajnokságot megnyerni. Én most ősszel végeztem el az edzőit, úgyhogy minden igaz, akkor szeptembertől vagy még most tavasztól elkezdek tanítani is. Nekem is célom az, hogy a következő világbajnokságot még megnyerjük, és szerintem ez lenne az a legnagyobb kiteljesedés szerintem csapatszinten, meg így, meg ebben az akrobatikus rock and roll karrierben. A szerkesztő riporternek is nehéz dolga van 16 gyönyörű hölgy társaságában. Erre a következő kis műhelytitok is jó bizonyíték. Nehéz elmondani akár egy mondatot is. Kérem, ezt nézzék el nekem. A Catwoman női rock and roll, jó? A Catwoman női akrobatikus rock and roll csapata a következőt üzeni a reggeli start minden kedves nézőjének.